El sem hiszem, mi lett belőled? Na, asszonyom! Akkor sem tudok visszaadni! De én kifizetni! Nos, most már elmúlt a veszély, nem? Nekünk bárhol jó lenne, ez egészen biztos. De komolyan ez a hely, ez hihetetlen, nem ismertem. Nagyon szép, ugye? Nagyon szép. Én gyakran járok ide, közel van a házunk. Egyébként a hintát apu csinálta még kiskoromban. Állandóan itt lógtam akkor. Apa csinálta a hegedűmet és a kajakomat, amit most Karola és a bandája elpusztított. Te vagy az én kedvesem, hallod? Igen. Nos, a 10 perc, amiről szó volt, már rég elmúlt. Végig tudtam, hogy így lesz. Nem. Megint büntetést kapok miattad. Nem csak én tehetek róla. Á, nem, akkor hát ki? Én is, de azért te is. Jó. Na jó, ki velem, mit akarsz mondani? Figyelj, csak a tegnapi miatt, ami történt. Uh-huh. Tudom, hogy elég rossz volt. Rossz kedved is volt. A félreértés miatt, amit Felipe okozott neked. De nem kell Felipére kelni. Na jó. Igaz, belementem a játékba. Igen, de csak azért, hogy láthassalak. Csak is azért volt. Carlos, ne mondd, hogy nem tudtad, hogy Camilla is ott lesz. Azt tudtam, hogy Camilla ott lesz, de azt nem tudtam, hogy Felipe azt mondta neki, hogy szerelmes vagyok belé. Hé, nézd már rám. Hinned kell nekem. Jó, én hiszek neked. Tényleg? Nem ezzel van a baj. Csak is azzal van a baj, amit Camilla hisz. Figyelj, nem tudom, hogy fogunk ebből kimászni, mert Camilla bolondul, érted? Tudom, hogy ő szerelmes beléd. Nos, az a baj, hogy én, érted, bolondulok meg. És most mihez kezdünk? Nem tudom.